Tehát elismétlem önnek, hogy melyik kérdések hangoznak. Időnti el, hogy melyik dolgozók kerülnek át a másik vállalatra. Kinek érdeke az, hogy a szürke gazdaságot erősítse. Elhangzott az is, hogy miért nem kap a BKV megbízást a szolgáltatás ellátására. Tehát konkrét kérdések hangoztak el. Amit ön mond, ezek nem konkrét válaszok. Én elmondom, akkor még egy konkrét kérdést hozzáteszem. Hogyha a BKV, ugye itt visszamutogattunk a múltba, 20 év alatt nem kapta meg a finanszírozási keretet, ezért ide jutott. Akkor most az lesz, hogy a VT Transzban elmegy a plusz 50 forint, illetve a mínusz 50 forintával a közérbe, és 20 év múlva ő is ilyen alulfinanszírozottként hitelképtelenné válik. Ezek a konkrét kérdések, erre szeretném válaszolni. Hol garantálja, miért nem garantálja a BKV-nak a működési költséget a BKK, miért garantálja a BKK vagy a VT Transzpannak a működését? Ezek a kérdések, amikre szeretnénk választani. Ezek hangoztak el? Hát azért jöttünk, hogy ezekre választani. Az előbb éppen azt mondtam el, hogy a szolgáltatási szerződés ilyen módon garantálja a működési költségek megfizetését a BKV esetében. A VT Transzpan esetében pedig a 60 km alapján történő teljesítményfinanszírozás. Ami a munkavállalóknak a kiválasztását illeti, én azt gondolom, hogy ebben sem a BKK, sem pedig én egyáltalán nem vagyok jogosult, hogy milyen módszerrel lesznek kiválasztva, hogy lesznek kiválasztva. Ugye nyilván itt ismerünk különféle technikákat, mint például a lejárószerződéseket, egyébként, amiket említettem, de ebben azt gondolom, hogy a BKV-nak kell állást foglalni. Ami a szürke vagy fekete gazdaság erősítését illeti, én azt gondolom, ez is egy másik kérdés, nem nagyon lehet itt erről olyan értelemben beszélni, hogy nincs arra vonatkozóan semmiféle bizonyíték, ez egy rágalom. Amennyiben bármelyik gazdasági szereplőt elmarasztalják, akkor ő ezért büntetést fog fizetni, és természetesen ez egy igen rossz ómen a szerződés tekintetében. Én nem tudom, hogy a VT Transzpannál hogy fizetnek. Én azt tudom, hogy azok a járművek, itt vannak, ők végzik a munkájukat, és ellátják ugyanazt a szolgáltatást, amit egyébként a BKV. Minden bizonnyal nagyon nehéz lenne oda munkavállalót találni, akkor, hogyha ezt a telefont lassan kitének megfelelő jutatást. Hogyha megfelelő jutatást nem kapnak. Egy picit átadnám a szót a Szadumányról. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönöm, mert többször megszólításra kerültem ezzel a létszámleépítés dologgal. Higgyék el a kollégák, én nagyon őszintén, én nem fog belemenni abba a csőbe, ezt magyarul mondom, és mindenki érti, hogy a végleges döntés megszületéséért én elkezdek arról technikákat regélni önöknek, hogy hogyan fog vagy hogyan nem fog a BKV munkavállalókat leépíteni. Nem fogok ilyet mondani. Ha erre majd sor kerül, akkor arról megadunk tájékoztatásra, szükségszerű lesz, már pedig szükségszerű lesz. De én ebben most nem szeretnék ilyen szerződéses meg ilyen dolgokba. Isten megmentsen tőle. De volt konkrét szakmai kérdés, amire szívesen nem válaszolok. Barométrokra. Szerintem azt fejtsük meg, én nagyon szívesen állnak el rendelkezésre ilyen műszaki szakmai dologba. Nem hiszem, ide tartozik azok a kocsik, jóval 3 millió kilométer föld futottak, úgyhogy talán ezt Jáger úr jobban tudja a mentó szaktert ismerőjeként, hogy mondjam, egyrésztről fájó, hogyha neked a munkád benne van, másrésztről meg azok a kocsik megéretek a sejtet. Legyél nyugodt, minden 45 ki lesz dobva. Amit tudunk, azt felhasználunk belőle természetesen. Milyen szakmai szempontok alapján selejtezőket lehetett a megkérdezni? Hát járműfutás. Most ha ilyen konkrét kérdés, a járműfutást, én azok a járművek azóta, ha én nagyon érdekel, hogy mindenki izgassak, azok úgynevezett J3-as vizsgálatot kaptak, a J3-as vizsgálat óta annyit futottak, hogy szükségszerűvé vált az újabb felújításuk, arra meg nincsen költséget és nincs szándék 40-valány éves járművek felújítás, újabb felújítás. Akkor a VS jövőképéről, ha már azt bocsánat, elnézést nem ragadám ebben az időt, te kezd beszélni személyesen. Én elnézést kérek a jelenlévőktől. Ezek az idők megvannak, ezek nyilván nem önök ellen szólnak, de ezt jelzi a kinti hangulatot. Tehát sokkal nagyobb, sokkal komolyabban élik meg kint a munkavállalók azt, ami itt folyik. Tehát nagyon nagy az elégedetlenség, és miből fakad ez az elégedetlenség? Tehát valahogy azt nem értik nyilván a dolgozók, ha egyszer miért kell egy vállalkozónak pusztani? Miről van szó? Tehát értem azt, hogy nincs pénz, de valahol a vállalkozónak is meg kell venni azt az új autóbuszt, és a vállalkozó beépíti a saját költségeibe
azt, hogy ezt ugyanúgy a BKK kifizesse. Hát akkor nem értjük a megoldást, tehát hogyha 2-3 milliárddal többe kerül adott esetben egy ilyen költséget, 150 kiszervezés, akkor miért nem kapja meg a BKV azt a 2-3 milliárdot, és akkor ő is tudna már ilyen értelemben buszokat vásárolni. Ami pedig a londoni példát illeti, soha nem megyünk Madrid felé, vagy Róma felé. Sokkal jobb példák vannak, ahol működik a régiós önkormányzati és állami támogatási rendszer. Egy londoni példáról beszél a BKK, arra gondol, ahol 4 nagy közlekedési szervező van, és minden 4 különböző feltételek között. Tehát egy nonsens helyzet állt elő, az, hogy más támogatást kapnak egyet szolgáltatók egy kilométerre vetítve, mint egy adott esetben a másik a 4 közül. Tehát teljesen eltérő feltételek vannak, és egyébként kezdenek már rájönni, hogy inkább, amit kiszerveztek, hozzák vissza az önkormányzati rendszer alá, Sheffield például, már hozzák vissza, mert rájöttek, hogy főleg a gazdasági válság következményeként rossz közszolgáltatási szerződéseket kötöttek, mert a tulajdonos és a vállalkozó mit csinál? Ő a profitra törekszik, és spórol a szolgáltatás színvonalán, vagy a munkavállalók munkakörülményein. Tehát ezért nem ez az irány. A másik, amit akartam volna mondani, amit végül is Vitézi Dávid preferál, ez a stockholmi példa. A stockholmi példánál soha nem hangoztatja, hogy amikor egy közbeszerzési eljárás kiírásra kerül, akkor benne van, hogy pluszpontokat kaphat az adott vállalkozó, hogyha a kollektív szerződést megőrzi, és azonos feltételek, azonos munkakörülmények között foglalkoztatják a munkavállalókat. Ez is benne van a stockholmi közszolgáltatásban, tehát itt, akik itt vagyunk, tulajdonképpen a munkaink biztonságáról szeretnénk hallani, arról, hogy miért nem lehet közösen gondolkodni ebben, miért hoznak a jelenlévők feje fölött új döntéseket, hogy meg sem hallgatják igazából az itt lévőket a tekintetben, hogy miért nem lehetnek más egyéb olyan javaslatok, amivel ezt az egész helyzetet én azt gondolom, hogy fel lehetne oldani. Köszönöm. Nem lenne közben. Nem mutatkozom be még egyszer, csak annyit fűznék hozzá a Nemes úrnak a hozzászólásához, hogy mind a 2 említett esetben, tehát mind a londoni és a stockholmi esetben 2 jóval gazdagabb városról beszélünk, tehát egyáltalán nem értem azt, hogy mi az a szakmai indok, amely ezt felvetette, hogy nekünk ezt kell lemásolni. Azt az újságírói írásokból, vagy azoktól eltekintve is tudjuk, hogy ugye itt most már mindenki elmondta, hogy milyen gazdasági nehézségekkel küzd a vállalat. A vállalat menedzsmentjében vannak közgazdászok, de az igazi közgazdászokra most akkor szokták az igazi profi közgazdász elnevezést használni, amikor a humántőke lehetőségeit is figyelembe veszik. Tehát amikor a humántőkét meg sem említik és figyelembe sem veszik, akkor bürokratáknak szokták a közgazdászokat nevezni, azokat a közgazdászokat, akik ezen lehetőség figyelmen kívül hagyásával hozzák a döntéseiket. Úgy gondolom, hogy a gazdasági nehézségek mellett egy legalább ugyanolyan fontos nehézség van a vállalatnál, mégpedig a morális válság, amit hát kicsiben a kollégáink csoportgyűléseken szoktak hallani ennek ez ellen az érveket, hogy hát itt nincs morális válság a vállalatnál. Ez olyan méltánytalanul cinikusnak hallatszik, ugyanis ezt